Tehát tisztelettel és szeretettel köszöntöm püspökatyát, atyákat, plébániai munkatársakat, hitoktatókat, szülőket, és még aki bármilyen fajta minőségében van itt. És éppen azért, mivel hogy ilyen nagyon sokféle szerepben vagyunk itt, ebben az előadásban arra fókuszálok 3 dologra, hogy az egyik az, hogy mit jelent a pornográfia a gyerekek életébe. A másik, hogy szülőként, pedagógusként mit tehetünk a prevencióért, a megelőzésért. És a harmadik, hogy mit tehet egy pap, amikor ezzel találkozik. Ahogy itt elhangzott, szoktam ilyen családéletre nevelés foglalkozásokat is tartani, és amikor egy új osztályba vagy csoporttal találkozom, ilyen szerelem, szexualitás, párkapcsolat témában, akkor hát mindig egy ilyen kis ismerkedéssel kezdjük, és akkor ez ilyen játékos, hogy ilyen mondatokat mondok magamról, ilyen, mi ez, 2 igaz, 1 hamis, vagy fordítva. Na mindegy, szóval, hogy ki kell találniuk, hogy amiket mondok, így mondatokat, hogy abból melyik igaz, melyik hamis. Na, ott szokott gyakran lenni az egyik mondatom, hogy sok időt töltök a pornóval. Na, akkor fönn szokott akadni a gyerekeknek a szeme, és hát nem szokták ezt igaznak gondolni, de valójában így van, hát egy bizonyos ilyen átvitt tágabb értelemben. Szóval, hogy én hogy kerültem ebbe az egész történetbe, 2 szála van a dolognak. Az egyik, hogy 2014-ben eljutottam Ausztriába egy olyan konferenciára, amit német nyelvterületen dolgozó keresztény szexuál pedagógusoknak rendeztek, és ott hallottam egy előadást Tabea Freytágtól, aki egy keresztény pszichológus, és aki egy internetfüggőséggel foglalkozó központot hozott létre, ahol hát internet, és ezen belül nagyon sok pornófüggő fiatallal találkozott, és akkor, tehát ugye ez már 2014, vagy hát még csak 2014, és már kidolgozott egy pedagógus képzést erre, megírta ezt a könyvet, amit meg is kaptam tőle ajándékba, és hogy igazából a anyagaimnak a nagy részét azt én innen merítem, mert hogy ez ilyen nagyon-nagyon átfogó. És utána jött az, hogy én nagyon sok ciklusú foglalkozást is tartok, azt gondolom, hogy sokan, ugye tegeződhetünk, köszönöm, sokan közületek ismeritek. Megkérhetem, hogy tegye fel a kezét, aki hallott a ciklussóról? Oké, jó, nagyon sokan, köszönöm. Tehát, hogy nagyon sok ilyet tartok, és ez a mennyi 14 óta, tehát 12 év alatt, tehát nagyon-nagyon megváltozott az, amit én ott a lányoktól így visszahallok, ami a lányoktól becsatornázódik, amit ők így arról mesélnek el, hogy a fiúktól, meg a fiúk viselkedésén keresztül mi éri őket, ahogy a fiúknak elkezdett a pornófogyasztás miatt szexualizálódni a viselkedése, és hát X esetben gyakorlatilag egy ilyen verbális zaklatás éri a kislányokat. Ez a 2 így összeadódott, hogy én így ebben a helyzetben találtam magamat, hogy ezzel a pornóval foglalkozom így a szakmai csapatunkon belül is. Norbert sok mindent itt mondott, ami az enyémből is így visszacseng, majd azokat, ami már elhangzott, azt igyekszem így rövidre fogni, de olyan is lesz, hogy egy kicsit másképp fogalmazom meg, vagy más szemszögből nézem. Tehát például arra a pornó definíciójára én azt szoktam mondani, hogy tulajdonképpen bármilyen olyan média, aminek a célja a szexuális izgalomnak a fölkeltése. És hogy elsősorban nyilván a videók vannak most így nagyon a szemünk előtt, de hogy ahogy így a valamelyik kérdésben is most itt volt a végén, hogy tehát, hogy nem csak, hanem tulajdonképpen akár könyvek, dalszövegek, de hát akár tulajdonképpen, ha körbenézünk az utcán, akkor tele vagyunk pornografikus plakátokkal, meg reklámokkal, amik ugye hát a férfiaknak az autókat mivel adják el, félmeztelen nőkkel. Tehát tulajdonképpen ebbe a kultúrába élünk, és a gyerekeinket is ez veszi körül. Lehet, hogy mi már nem is gondolunk rá, mert már így automatikusan elsiklik sokszor a szemünk, de hogy őket is ez veszi körül. Volt itt már szó arról, hogy ez egy mekkora iparág, szóval, hogy tavaly 71 milliárd dollárra becsülték, 2030-ra már 100 milliárd dollárra, tehát ebben iszonyat mértékű pénz van,
nagyobb a bevétel belőle, mint az Amazon, Netflix, Twitter együttvéve, és hogy honnan jön ez a pénz, ez részben egyébként, amit mondott Norbert, így az adatokból, másrészt pedig hát a reklámok is, tehát akik az oldalt látogatják, azokon az oldalakon vannak reklámok, abból is iszonyat bevételek jönnek, és hát ugye aztán a beeltetés, mert egy idő után már nem lesznek elegek a szolidabb tartalmak. Hát, hogy mi az egyház, hol találkozunk ezzel, többféle területen, ugye hát a gyerekek, akikkel foglalkozunk hittan, ifjúsági csoportokban, jegyes oktatásnál, szülőkkel való beszélgetésekben, és hát azt gondolom, hogy az atyák a gyóntatás során valószínűleg szintén sokat találkoznak ezzel. És hogy azért nagyon fontos beszélnünk erről, meg a szexualitásról is, mert hogyha mi, a család, meg az egyház nem beszélünk a szexualitásról a gyerekekkel, akkor majd a pornó fog, és ő fogja nevelni. Ugyanakkor nem olyan könnyű erről beszélnünk. Nem, hogy a pornóról, de hogy ugye a szexualitásról se. És azt gondolom, hogy ez teljesen érthető, mert a legtöbbünk azért úgy nőtt föl, hogy a szülei nem nagyon beszéltek erről vele. Lehet, hogy volt egy-két ilyen úgymond felvilágosító beszélgetés, de én a munkám során nagyon-nagyon sok szülővel beszélgetek, meg egyéni kliensekkel is, és az így az jön át, hogy nagyon sokak számára ez egy tabu téma volt a családban, és hogy egyfajta szégyenérzet kapcsolódik hozzá, és hogy a egyházban is inkább a bűn oldaláról találkoztak ezzel az egész témával. És a gyerekeink viszont már egy másfajta kultúrában nőnek föl, mint ahogy ezt mi tettük. Tehát, hogy azt gondolom, nagyon fontos, hogy ebből a hallgatás kultúrájából kilépjünk, amihez nagyon sok tudatosságra, meg azt gondolom, hogy bátorságra van szükség. És hogy még miért nehéz erről beszélni. Ez még a régi időkből, amikor még pornóújságot vettek az emberek, abból egy kis bepillantás arra, hogy miért is nehéz erről beszélni. Egyrészt vicces, másrészt pedig azt gondolom, hogy benne van egy nagyon fontos motívum, hogy ez a szerencsétlen Jim nevű fickó itt nagyon próbálja kimagyarázni magát. Hogy ő nem is, meg nem is neki szól ez az újság, ezt másnak veszi, ő ilyeneket ugyan már. És a másik férfi, hát ő benne már semmiféle szégyenérzet nincsen. És hogy ez a magatartásbeli különbség, azt gondolom, hogy ez nagyon fontos fókuszt hoz be. Bármennyire is manapság sokan normálisnak állítják be a pornót, mégis hozzákapcsolódik valahogy a titkosságnak, vagy a kínosságnak az érzése. És hogy ez visszautal arra az eredeti intuíciónkra, hogy amikor valaki először lát pornót, akkor az izgalom, meg a kíváncsiság mellett ott van benne valamiféle szégyenérzet is. Mint hogyha valami olyat nézne, ami nem rátartozik, mint hogyha kukkolná valaki másnak az intim szféráját, ami szégyenteljes. És hát ez az a természetes személyremérzés, ami bennünk van, és ami tulajdonképpen egy határ az ismerős és az idegen, az intim és az anonim, a személyes és a nyilvános között. És ez a határ, ez éppen úgy védi a saját intim szféránkat is, mint a másét is, hogyha tiszteletben tartjuk. És igazából egyébként az etiológiai kutatások azt mutatják, hogy azokban a kultúrákban, ahol kevés, vagy szinte alig hordanak ruhát, ott is van egy szigorú viselkedési kódex, hogy hova szabad nézni, és hova nem. És ez a személyremérzés, ez meggyengülhet, akár el is folytódhat a pornófogyasztásnak a hatására. Na, ezt látjuk, ezt a különbséget a két férfi között. Ilyenkor valahogy az történik, tehát amikor egy nő levetkőzik egy férfi előtt, akkor ezzel azt üzeni neki, hogy megbízom benned, hogy sebezhetővé teszem magamat előtted, és hogy ez egy nagyon intim helyzet. És ugyanakkor az anonim pornófogyasztó ennek az intimitásnak csak az illúzióját éri át. És összecsúszik ez a kettő. És ez szépen lassan elmossa ezt a személyremérzés jelentette határt. Nem tudatosan, de azt érezheti, hogy ez a nő ezt nekem teszi. Miközben
nyilván egész másról van szó, és csak a képernyőt nézi. Tulajdonképpen a személyremérzet az olyan, mint egy ilyen lelki immunrendszer, az a dolga, hogy megvédjen minket a megbetegítő hatásoktól ugye az immunrendszernek, és ha túl sok kártékony hatás éri, akkor meggyengülhet, és a rendszeres pornófogyasztás során a nagy mennyiségű személyremérzet sértőkép, az pontosan így meggyengíti, érzéketlenné teheti a lelki immunrendszert, ami így nem tudja betölteni az eredeti funkcióját. Igen, na, ezek mind hozzájárulnak ahhoz, hogy nehezen beszélünk, tehát hogy van egy ilyen természetes része is, hogy valahogy ez az egész szexualitás dolog, ez egy ilyen intim téma, meg amiben felnőttünk, és hogy ehhez kapcsolódva, ennek nyomán, ezzel összefüggésben van 4 tévhit, amiben nagyon gyakran belecsúszunk akár szülőként, pedagógusként, és most egy kicsit így ezeken mennék végig. Kezdem a végéről. A 4. tévhit az az, hogy hogy túl fiatal még ez a gyerek, hogy erről halljon. Nem, hát most komolyan most miért kéne elkezdeni a pornóról beszélni egy alsós gyereknek? Hát az egy annyira felnőtt dolog, most mégis. És majd a Tokodi Laci atyak, amiket hozott könyveket, hát majd látjátok, hogy meg amiről majd én is beszélek, tehát hogy már óvodásoknak szóló pornóprevenciós könyv is van, mert hogy hát persze, hát tulajdonképpen miért kéne ugyanerről beszélni nekik, de hát közben az a világ, amiben élünk, sajnos, az olyan, hogy kell róla beszélni. Miközben mi attól félünk, hogy elvesszük az ártatlanságukat. De az ártatlanságukat az veszi el, hogyha pornóval találkoznak, amivel fognak, és hogyha felkészületlenül találkoznak vele. És hogy nekünk szülőként, pedagógusként, azt nem mondom, hogy nekünk papként, de szóval, hogy nektek papként, az a dolgunk, azt gondolom, hogy tőlünk halljon a szexualitásról, az Istennek a csodálatos ajándékátról. Először abban a keretrendszerben, tehát ugye az elsődleges, ami őt érni fogja, vagy a pornó. Tehát választhatunk. Én még hozok egy pár sokkoló adatot, de azt gondolom, hogy ezekkel is szembe kell nézni. Tehát az átlagos életkor az 10-11, a ciklusú foglalkozásokon, ami nekem átjön a lányokról, a fiúktól, illetve ugye a fiú foglalkozás, a titkos küldetés, és amit én ott a kollégáktól hallok folyamatosan vissza, tehát hogy 5-ben gyakorlatilag már nincsen olyan osztály, ahol ne találkoznánk azzal, hogy a fiúk érintettek a pornóban. De a Covid az nagyon sokat rontott, tehát már 4., 3., pont itt a szervezés során mesélte a nevekkel bajba vagyok, szóval, hogy egy hitoktatótól jött ez a történet, hogy 3. első áldozásra készülő kisfiú azt tette jó feltételnek, hogy akkor ő most addig nem néz pornót. Nagyon gyakori keresőszó az interneten, 7-10 éves gyerekek között is. És tehát ugye ebben az egészben az is szörnyű, hogy még mielőtt bármilyen saját tapasztalatuk lenne a szexualitásról, tehát hogy a lányok mielőtt még menstruálnának, vagy a fiúknak magömlése lenne, azelőtt már ez kezdi bekeretezni a számukra, hogy mi ez az egész szexualitás. Na, ez a kördiagram itt, ez egy ilyen internetes biztonsággal foglalkozó cégnek a felmérése, aki ugye ilyen szűrőprogramokat használ, és akkor nézik, hogy akkor kik mit, hogy akadnak fönn. Tehát a 18 év alattiak pornófogyasztása, ugye ezt ilyen kutatásokban annyira azért nem nehezebben nézik, de hogy mondjuk ilyen számítógép biztonság szempontjából közelítették meg, tehát több mint az 1/5 10 év alatti volt. Tehát, hogy ezek ilyen sokkoló számok. Na, 3. tévhit, hogy más is túlélte, ugye? Hát kevés olyan ember van, aki nem találkozott a bizonyos Playboy újsággal, vagy valami hasonlóval. Van, aki papírgyűjtés során kapott egy nagy adagot, ilyet is hallottam nemrég, ilyen történetet. És hogy, tehát, hogy úgy kvázi így van a fejünkben egy olyan kép, hogy hát hogy azért ez úgy normális, hogy az ember úgy találkozik ezzel úgy a fiatal korában is ez úgy van, és aztán majd felnövünk. De hogy ahogy így nagyon így plastikusan Norbert bemutatta, tehát, hogy ami a Playboy volt, az egészen más, mint az, ami az interneten a zsebébe korlátlanul elérhető.
ilyen végtelen mennyiségbe. És minden harmadik keresés az valamiféle pornográf tartalomra vonatkozik, nagyságrendileg 400 000 pornó oldal van, félmillió látogató per nap, és csináltak egy olyan kutatást is, amiben azt nézték, hogy a leglátogatottabb pornó oldalak, pornófilmekben milyen mértékű az erőszak. 88%. Részben fizikai, részben verbális, általában a nőket éri, akik ezt úgy tűnik, hogy élvezik. Tehát, hogy ezek azok a minták, amiket a gyerekeink a képernyőről szépen megtanulnak. A második tévhit, hogy ez ma már normális, mert hogy hát ugye mindenki nézi, tehát hogy akkor ebben most mi az extra. Ezt nem egyszer visszaköszön nekem szülőktől, akik nincsenek képbe azzal, hogy mit jelent a mai pornográfia. Igen, itt van ez a 88% erőszak, és hogy mivel, hogy ezt kezdik nézni, ebből tanulnak kvázi a szexualitásról, ezt a mintát tanulják meg, hogy ennek olyan különösebb köze nincs a kapcsolathoz, vagy a kötődéshez, vagy az érzelmekhez. Na és akkor most jönnek a még sokkolóbb részek, tehát hogy nagyon-nagyon sok kutatásból így hoztam ide adatokat, tehát hogy a rendszeresen pornónéző fiúk, azok sokkal inkább lecserélhető szexuális tárgyként keresik a lányokat, megemelkedik a szexuális zaklatásnak, agressziónak a mértéke, hamarabb bejutnak gyermekpornográfiához, egyre nő a fiatalkorúak által gyermekek ellen elkövetett szexuális zaklatásnak a száma, mert hogy ugye ezt nézik, és ki akarják próbálni, hogy lehet viszonylag büntetlenül vagy könnyen kipróbálni, hát nála kisebbel. Akár családba, akár iskolába. Tehát az erőszak az, ami olyan szinten normalizálódik, amit el se tudunk képzelni. Tehát, hogy bejön az, hogy az a normális, azt tanulják meg, hogy a folytogatás például az része a szexnek. Ez egy elég 23-as angol felmérés, a résztvevők átlagosan 19 évesen kísérleteztek először folytogatással, de a negyedet 10 és 17 éves kora között számolt be ilyen élményről. A főiskolai hallgatók 40%-a vett részt benne, a válaszadók 47%-a szerint a lányok elvárják, hogy a szex fizikai agresszióval járjon, és hogy azt gondolják, hogy ezt élvezi, és hogy akár már egy 12 éves lány arról számol be, hogy az első csók kapcsán elkezdi a fiú folytogatni, mert hogy hát azt látta, hogy ezt így kell csinálni. És ahogy már mondtam, hogy ez nagyon-nagyon 300-szorosára is megemeli a szexuális visszaéléseknek az elkövetését a gyakori fogyasztóknál, és a lányok körében meg ennek vagy a másik oldala, hogy ők sokkal könnyebben válnak szexuális erőszaknak az áldozatává, mert hogy ez a minta töltődik le a számukra, hogy ez így normális. És ahogy így Norbert is mondta már, hogy növekszik a merevedési zavarral küzdő fiatal férfiaknak, vagy akár még 20 év alattiaknak a száma. Ez egy ilyen érdekes grafikon. A sötét kék vonal az a pornográfiát fogyasztó fiatal férfiak aránya, a világosabb kék az meg a merevedési zavarral küzdő fiatal férfiak aránya. Két ilyen nagyon jellemző töréspont van, amit kiemelnék. Egyik 2008. Ott mi történt? Kijött az iPhone. És az okostelefonon az internet az oda került a zsebükbe az embereknek. A másik, az pedig itt 2012-13 tájékán, ott mi történt? 3G-ből 4G. Tehát, és a pornó oldalak elkezdték mobilra optimalizálni az oldalakat. És hát ez mindez oda vezet, hogy könnyen kialakul a függőség. Erről is részben már Norbert beszélt. Ezt tényleg konkrétan ilyen agyi szkenneléssel vizsgálták, hogy magukat pornó függőként leíró, és emiatt amúgy a párkapcsolatokat elvesztő férfiakat agyát vizsgálták, és azt látták, hogy ugyanazon a területen, agyi területen, a jutalmazó központban találtak
olyan elváltozásokat, mint a kábítószer függőknél. Tehát ott, és olyanokat. Hogy ez miért is történik, az agyunk az ugye neuroplasztikus, ez azt jelenti, hogy nem, ami gyerekkorunkban kialakul, az agyi struktúra az nem végleges, hanem az ismételt mentális tapasztalatoknak a hatására új idegpályák alakulnak ki, erősödnek meg, és az agy megváltoztatja a szerkezetét. Ennek nagyon fontos része a jutalmazó központ. Ez alapvetően részben akkor úgymond tüzel, reagál, amikor valamilyen teljesítményt érünk el. És ilyenkor egy hormonszerű anyag, a dopamin termelődik, emiatt érezzük azt, hogy fú, ezt milyen jó volt megcsinálni, és ez megerősíti a kapcsolatot azok között, a neuronok között, amik mind hozzájárultak, hogy ez a cél megvalósuljon. Szintén a dopamin választódik ki a szexuális izgalom, illetve az újdonságnak a hatására is. Ugye nem véletlen, ugye, hogy az internetes játékokról is már így volt szó korábban, hogy ugye ez úgy van beépítve, hogy újabb ingerek, mert hogy azt tartja fenn az izgalmat, az újabb dopaminlöketet. Na hát a pornónézésnél pont ez van, hogy ugye hát 1000 millió új kattintás, új nő, tehát 10 perc alatt annyit lát egy fiatal srác, amit nem tudom, generációk összesen nem láttak. És mindez az udvarlásnak a munkája, vagy teljesítménye nélkül. Tehát csak úgy. És hogy na ez az, ami megváltoztatja ennek a jutalmazó központnak a működését, mert hogy tulajdonképpen ilyen direkt dopamin választ produkál, és ezek után már akkor elkezdi kényszeresen keresni ugyanezeket a helyzeteket, ahol ezt a tök jó érzést megélte, ugye a maszturbációval összefüggésben, és ahogy ehhez így hozzászokik, kialakul a tolerancia szint, egyre extrémebb ingerekre lesz szüksége, és akkor emiatt is növekszik például ugye a gyerekeken elkövetett visszaéléseknek a száma, kapcsolódik össze a szex az agresszióval, mert hát a sima szex az már ilyen, hát ez tök uncsi, tehát abban nincs már inger. És hogy ebből alakul ki az is, hogy egy húsvérnővel már ez igazából nem megy, mert nem arra van szocializálva, hogy itt tapintás, meg a bőrének az illata, meg az ölelés, meg az érintés, hanem hogy a képernyő, meg az újabb és újabb klikkek. Na most serdülőkorban ez az egész kör, ez azért sokkal rosszabb, mert hogy, ahogy mondta Norbert, hogy ilyenkor még rengeteg agyi átalakulás történik, és hogy a serdülőknek ezért sérülékenyebb az agya, miközben nagyobb a dopamin igényük. Tehát, hogy bármiféle függőségbe sokkal könnyebben belecsúsznak, miközben sokkal kisebb az ellenálló képességük, tehát a gáz az nagyon van, a fék az sokkal kevésbé. És az első és a legnagyobb tévhit az, hogy az én gyerekemmel ez nem történik meg. És hogy ezt nagyon értem. És hogy mindenki ebbe bízik, mert hogy ilyen szörnyűségek nyilván nem fognak az enyémmel megtörténni. Hát hogyan, mikor én annyira szeretem, meg keresztények vagyunk, meg jó család, meg nem tudom micsoda. De az van, hogy ez sajnos ez a vágy, ez kevés. Tehát sokkal inkább az a mondat lenne igaz, hogy lehet az én gyerekem is. És egyébként, hogy valószínű, hogy meg fog vele történni. Valószínű, nagyon valószínű, hogy találkozik pornóval. Azt gondolom, hogy ami a legreálisabb cél, az egyik az, hogy ezt minél későbbre toljuk ki. Hogy minél nagyobb legyen, amikor egy ilyen helyzetbe kerül, és hogy ne felkészületlenül kerüljön bele, hanem felvértezzük arra, hogy mit tud tenni egy ilyen helyzetbe. És hogy ne csak tabu legyen ez a téma, hanem ne csak tiltás kapcsolódjon ehhez, hanem hogy tudjunk beszélgetni ezekről a témákról, hogy megélje azt a bizalmat, hogy otthon erről is lehet szót váltani. Ahogy mondtam, hogy a Covid az nagyon sokat rontott az egészen, tehát 30%-kal nőtt Európában a gyerekpornófogyasztás, az előállítás az 53%-kal, a fiatalkorú elkövetők száma 5-szörösére, a gyerekpornós weboldalak 1/3 a gyerekek megerőszakolása, a bemutatott gyerekek több mint fele 10 éven aluli, tehát rémes, egyszerűen borzasztó, ördögi, ahogy mondtad Norbert, igen. Na most, akkor itt van ez az egész szörnyűség, mit tudunk tenni? Először is azt fontos megértenünk, hogy miért használják a gyerekek a pornót. Mert hogy ez azért nem, tehát ennek több rétege van, nem csak az, hogy jó, szex és milyen izgi, nyilván ez is ott van, de hogy
Kristen Jensen, aki a Jó képek, rossz képek könyveknek az írója, ő neki hallottam egy előadását egy amerikai konferencián, ahol beszámolt egy olyan kutatásról, amit pornó használó gyerekekkel végeztek, ilyen interjúkat, és így annak a megközelítésnek a jegyében, hogy ez egy ilyen job to be done, az elvégzendő feladatnak a megközelítése, hogy na mi az a feladat, amit delegálnak a pornónak, hogy elvégezzen a számukra. És elemezték ezeket az interjúkat, és ebből 4 fő vonal rajzolódott ki. Az egyik, hát igen, a kíváncsiság, az ismeretek a szexről, tehát nyilván hát ez egy nagyon izgalmas téma, pláne egy serdülni kezdő gyereknek, és egy pár idézetet hoztam, a szex egy titok volt, és innen fel akartam fedezni, úgy éreztem, rossz gyerek vagyok, ha szexet nézek, ezért nem hoztam fel a szüleimnek, hazudtam anyának, amikor szembesítettek a barátommal a szexről folytatott beszélgetésemmel, mert úgy éreztem, hogy rossznak tartanának. Tehát, hogy ebbe is ott már visszacseng, hogy ez valami olyan helyzet, hogy otthon erről nem jön info, a téma az tök izgalmas, valahonnan infót kell szerezni, a többiek erről beszélnek, hát akkor nekiállok és megszerzem. Mik azok a stratégiák, amivel, mert mind a 4 szemponthoz mondok stratégiákat is, hogy hogyan tudjuk ezt esetleg megelőzni, vagy mit tudunk tenni ellene. Nagyon fontos az, hogy amit már mondtam valamennyire, hogy mi kerüljünk szakértő szerepbe a gyerekünk számára. Tehát, hogy ő megélje azt, hogy fú, anyával, apával erről is lehet beszélgetni, és milyen okosakat tud mondani, és mi mindenhez ért, és mi mindent elmesél. Tehát egyébként, és akkor nyilván nem arra gondolok, hogy a pornóról kell rengeteg mindent elmesélni, hanem arról kell már kicsikortól kezdve mesélni neki, hogy milyen csodálatos a teste, és hogy milyen csodálatosan működik, és hogy nyugodtan szabad használni nagyon részletes biológiai elnevezéseket is, mindent végigmondani, hogy mi csodánk van, nem csak a, nem tudom, kuki, meg punci, hanem a nemi szervekre, külső-belső nemi szervekre is a rendes neveket, nem feltétlenül mindig azokat használni, de hogy tudják, mert egyrészt akkor ebben van egy ilyen rácsodálkozás, hogy a testnek a gazdagsága, a másik pedig, hogy ha esetleg zaklatás áldozata lesz egy gyerek, akkor tud szavakat mondani, hogy mi történt vele, és hozzá van szokva ahhoz, hogy ezeket a szavakat ki szabad mondani. Tehát, hogy nem egy olyan kliensemmel beszélgettem, aki azért nem mondott semmit arról, amikor valami zaklatás ért a gyerekkorában, mert hogy hát ilyenről nem beszélünk otthon, meg ilyen szavakat nem mondunk ki. Tehát, hogy 10 évvel később beszélt először arról, hogy nem tudom, a 10 éves korában megfogdosta a szomszéd a mellét, mert hogy ilyenről nem beszélünk. Egyszerű válaszokat adjunk, és föl szokott merülni az a kérdés, illetve régebben még azt mondták, hogy hát akkor beszéljünk róla, hogyha kérdez a gyerek. Azt gondolom, hogy ezen túljutottunk, mert nem biztos, hogy kérdezni fog a gyerek. Egyrészt van olyan gyerek, aki nem kérdezős fajta, másrészt könnyen lehet az, hogy már kérdezett, nem kapott tőlünk választ, vagy megérezte azt, hogy fú, ez nekünk úgy kínos, vagy akár el is csöbbörtük, hogy nem hallottuk meg, vagy ne kérdezzen ilyet, és a gyerekek nem szeretik a szüleiket kínos helyzetbe hozni. Tehát, hogy akkor inkább nem kérdez. Viszont, ha kérdez, akkor hát az is lehet, hogy olyat kérdez, amitől így köpni-nyelni nem tudunk, de hogy az első reakció, azt gondolom az a legfontosabb, hogy hú, milyen jó kérdés, de örülök, hogy ezt megkérdezted. Hogy azt érezze, hogy ez nem baj, sőt, ez tök jó, ez nem szégyen, anyával, apával erről lehet beszélni, közben meg még időt is nyerünk, hogy egy kicsit így összeszedjük magunkat, és aztán nagyon fontos azt is megkérdezni, hogy ez most tulajdonképpen hogy kerül ide, hogy ez, ő mit gondol erről? Vagy ezt most hol hallotta, vagy miért merült ez föl benne? És hogy na erre hozok egy másik kisfilmet, hogy ez miért is lehet fontos így visszakérdezni. Szóval érdemes visszakérdezni, hogy ő mire is gondol, vagy honnan jött ez a kérdés, mert bennünk az egész asszociációs hálónk beindul, nem tudom, a 20-30 évnek a szexuális élményei, és minden,
és hogy ő valószínűleg sokkal-sokkal kevesebbre gondol. És nincs szüksége arra, amit mi mind rá akarnánk önteni, hogy mindent nagyon elmagyarázunk. De egyébként szerintem gyönyörűen magyaráztad az anyuka, úgy, de jó. És hogy még itt szabad gyakorolni, hogy amit mondtam, hogy tehát nem olyan egyszerű nekünk erről beszélni, és hogy tehát szabad gyakorolni, hogy mit mondjunk majd. Tehát konkrétan azt gondolom, hogy hallanunk kell saját magunkat, ahogy kimondjuk azokat a szavakat, azokat a mondatokat, ahogy ilyen esetleges kérdésekre válaszolunk. Például, amikor egyedül ülünk az autóba, és megyünk valahova, akkor kiváló lehet gyakorolni, hogy majd mit mondunk a gyerekünknek adott helyzetekbe. Hát egy állásinterjúra is fölkészülünk, nem? Vagy egy előadásra kicsit gyakorolunk, hát erre a helyzetre is érdemes fölkészülni, és gyakorolni, hogy számunkra is megszokottabbá váljon, hogy igaz, hogy egyelőre még úgy, hogy senki nem hallja, de hogy mi beszélünk erről, és kimondunk ilyen szavakat. Segítség a prevencióhoz. Én 2 oldalt tudok, aki ezzel foglalkozik Magyarországon, így keresztény köreinkben. A Anyalánya honlapomon a szexuális nevelés menüpont alatt ott találtak egy csomó blogcikket, a szexuális nevelés és pornóprevencióval kapcsolatban, illetve a Anyacsevej Instagram oldalamon is, ott így elsősorban lányos anyukákra fókuszálok, illetve Éberlein Évának oldala, aki sok előadást is tart ilyen témában, meg ilyen szülői tréningeket, úgyhogy keressétek bizalommal. Vannak szuper jó programok, ebből sokat ismertek valószínűleg, a ciklusot itt nagyon sokan jelentkeztetek, van egy 0. lépés is, ez az én programom, mert hogy a cikluson azt tapasztaltam, hogy hát az 5.-6. lányoknak az 1/3-1/4 azt mondta nekem, hogy ő vele az anyukája nem beszélgetett a menstruációról. Nem a szexualitásról, nem a pornóról, a menstruációról. Úgyhogy azt gondoltam, hogy akkor hamarabb meg kéne segíteni az anyukákat, és akkor kidolgoztam egy anyalánya workshopot, aminek van egy videós, azt majd lesz a következőben egy videós változata, meg egy személyes változata. Ugye van a ciklussó, a fiú program, a titkos küldetés, van a Chain, a családi életre nevelés foglalkozások, a Teen Star, az talán még kevésbé ismert, de egy szuper nagyon jó szexuálpedagógiai program, és egyébként ezek a programok, ezek mind termékenységtudatosságnak a szemléletét is beleviszik, amire aztán a cikluskövetés tud épülni. Igen, tehát ez, amit mondtam, a 4 évszak hercegnőjének videós, meg a személyes változata, Testeo hétvégék, ahol ugye II. János Pál pápa tanítási alapján beszélgetnek a fiatalokkal a szexualitásról. Egyre gyűlnek a könyvek, amikhez fordulhatunk, a gyerekeknek szóló, illetve felnőtteknek szóló könyvek. A Menstrupédia az egy képregény, menstruációra készülve, élőadás a testemből, az a ciklusóhoz tartozó könyv, és akkor ugye a jó képek, rossz képek, Éberlein Évának az első perusta az iskoláig, meg még 2 másik szexuális nevelésről szóló könyv, illetve az én könyvem az kifejezetten a lányos anyáknak, hogy hogyan készíts fel a lányodat az első menstruációra, mert azt gondolom, hogy a lányoknál ez egy nagyon fontos belépési pont, ahol, hogyha erről tudunk beszélgetni, ami sokaknak szintén nehezen megy, akkor sokkal könnyebb lesz akár a szexualitásról, akár a pornóról is beszélgetni. Egy másik dolog, ami miatt a gyerekek használják a pornót, a stressz és a negatív érzések elől való menekülés. Tehát egyre romlik a gyerekeknek a mentális állapota, nagyon-nagyon sok a szorongás, depresszív tünetek, tehát, hogy megint ezek így arról idézetek, hogy úgy éreztem, nincs kinek kijönteni a lelkemet, nem éreztem, hogy szeretnek, hogy tartozom valakihez, nem tudtam, mit kezdjek a stresszel. Tehát, hogy nagyon sokszor az, hogy egy gyerek elkezd pornót nézni és benne ragad, az igazából egészen másról szól. Tehát stresszről, szorongásról, hiányokról. Tanítsuk meg a gyerekeket az érzéseiknek a felismerésére, annak a kifejezésére, a szükségleteiknek a kifejezésére, hogy ne pótszereket kelljen használniuk. És hogy erről tudjanak velünk beszélgetni, hogy legyen velünk egy jó, meleg kapcsolatunk, ahol azt élik meg, hogy mi figyelünk rájuk, hogy fontos az számunkra, ami bennük van, amit ők megélnek, és nem csak elvárások vannak, hogy kéne egy jó keresztény gyereknek viselkednie. Oké? És hát jó mintát adni erre, az se egy hátrány. Igen, sokszor van, hogy azért néznek a gyerekek pornót, mert ez kvázi egy ilyen kicsit ilyen kifordított eszköz, hogy földolgozzák idézőjelbe, hogy együtt tudjanak élni azzal, hogy őket valamilyen szexuális trauma érte. Hogy
mert hogy itt már nem ő az áldozat, tehát hogy egy ilyen kicsit ilyen bukfences módon egy ilyen kicsit ilyen fals öngyógyítás szerepe is lehet. Tanítsuk meg az intim testrészekre, ennek az elnevezésére, a fehérnemű szabályra, hogy senkinek nem szabad a fehérnemű által fedett testrészekhez érnie, a visszautasításra, hogy mondhat nemet, ami azt gondolom nagyon nehéz egy olyan gyereknek, aki ilyen helyzetbe kerül, de még nehezebb egy olyan gyereknek, aki jó kislány, és nagyon meg akar felelni, és mondjuk például azért az én tapasztalatom a keresztény iskolákról az, hogy ott elsősorban a megfelelést dicsérik és erősítik. Tehát, hogyha azt akarjuk, hogy nemet tudjon mondani rázós helyzetekbe, akkor meg kell engedni neki, hogy a mindennapokban is mondhasson néha nemet. És hát ugye, hogy a szabadságnak, meg a határoknak a tesztelése, és hogy azt gondolom, hogy ahogy így egyre nő egy gyerek, ugye a teljesen tiltás határok biztonságából ugye kell nagyobb játékteret engedni, és hogyha nagyon merevek a szülők, akkor nagyon könnyen csúszik ki a gyerek, és megy el titokba a pornó felé, és hogy ebbe, tehát a jó, biztonságos szülő-gyerek kapcsolat az elsődleges prevenció, nagyon fontosak a szűrőprogramok, a szűrőszoftverek is, majd én összeraktam egy ilyen, majd meg fogjátok kapni a végén egy oldalt ilyen hasznos linkekkel, címekkel, hogy hol lehet akár a szűrőszoftvereknek utána nézni, ahol le lehet tiltani a különböző gyerekeknek a különböző telefonjain, beállítani a felhasználási időt, hogy mikor használhatja, mikor nem, jelezzen, hogyha ez történik, az történik, vagy ha nő a gyerek, akkor már nem feltétlenül letiltani, hanem csak követni, hogy lássam, hogy hol járt, és hogy akkor aztán arról eszmét cserélünk, de hogy már kicsit így tovább engedve. És hogy hát ez a belső szűrő, hogy tanulja meg visszautasítani a pornót, és ebben lesz nagyon nagy segítség a jó képek, rossz képek könyvek, amik óvodás változatban, illetve mondjuk alsós, vagy ilyen 12 éves korig tartó változatban. Ez tulajdonképpen arról szól, hogy tanítsuk meg a gyereket, hogy mit csináljon akkor, hogyha pornót lát. Akár véletlenül, akár valaki mutat neki. Mint ahogy megtanítjuk a gyereket arra, hogy mit csináljon, hogyha elvész a Tesco-ban. Tehát, hogy megint, tehát bennünk ez jön, hogy úristen, mi mindent mondjunk el neki. Nem, nagyon egyszerű lépésenként, lépésről lépésre vannak olyan képek, amik ugye ijesztőek, hát azért már sok gyerek találkozott filmekben is valami, akár rajzfilmekben is ijesztő részekkel. Ijesztőek, nem mennek ki a fejünkből, amik meztelen emberek vannak, akár úgy tűnhet, hogy bántják egymást. Ha ilyet látsz, fordítsd el a fejed, csukd le a szemed, csukd le a laptopot, szólj anyának, apának, biztonságos felnőttnek, és hogy egyszerűen fel legyen vértezve, legyen a fejében egy stratégia, hogy akkor ő mit csináljon, mert hogy egyébként lefagy, és ott marad. Akkor is, hogyha a képernyő jön föl, akkor is, hogyha valaki oda nyomja az óra alá. Akár ilyen konkrét szituációkat át lehet beszélni, begyakorolni, mit lehet ilyenkor mondani, hogyan lehet ilyenkor viselkedni. És hogyha mégis látod, akkor nagyon fontos az együttérzés, hogy ne szégyenítsük meg, hogy szeretettel forduljunk felé. Még a Anyalánya honlapon elolvashatjátok, hogy egész részletesen akár ilyen konkrét mondatokat, hogy ilyen helyzetben mit lehet neki mondani, és ez, hogy ne szégyenítsük meg, ez azt gondolom, hogy egy papnál is nagyon fontos, mert ez nagyon-nagyon sok szégyen tapad azért, pláne egy keresztény fiatalnál, hogyha tehát egyáltalán hosszú az út, hogy el tudjon kezdeni erről beszélni, hogy ezt egyáltalán elmondja, és addig szerencsétlen magában őrlődik, és kering ebben az ördögi körben, és hogy tehát megélhesse azt, hogy valaki meghallja, hogy ő most szenved. És hogy ez nem csak nem bűnkérdés, hanem hogy, hát, ahogy látok, függőség, és hogy ő ebbe szenved igazából. Még az is lehet, hogy igazából nem akarná nézni, csak nem tudja nem nézni, mert hogy ez alakult ki benne. Tehát, hogy kapjon egy ilyen lelki segítséget, lelki támogatást, hogy oké, igen, ez nehéz, értem, küzdesz vele, nem vagy egyedül, más is küzd vele, van ebből kiút. Mert hogy van egyébként ebből kiút, mentálhigiénés szakember, pszichológus, hogyha már tényleg függő a gyerek, akkor szükség van arra, hogy valaki szakember segítsen neki ebből kijönni. Vannak önsegítő csoportok is, több helyütt már az országban, ennek is az elérhetőségét föltettem, illetve vannak 18 év fölöttieknek
a ingyenes lelkigondozói szolgálatok szintén több helyütt az országban, van a telefonos lelkisegély szolgálat, illetve a Kékvonal Gyerekkrízis Alapítvány, tehát hogy azért vannak helyek, ahova lehet fordulni. És hogy ebbe viszont támogatásra van szüksége valószínűleg attól a felnőttől, akinél először meg tud nyílni. Lehet ez szülő, lehet ez pedagógus, hittanár, pap, akárki. Igen, és akkor még van egy a kifejezetten szakembereknek szóló jó képek, rossz képek könyv is, amiben gyakorlatok vannak, meg ilyen feladatok, ilyen beavatkozások, hogy hogyan lehet ezzel a témával foglalkozni. Azt gondolom, hogy tehát szörnyű. Szörnyű ez az egész, ami van. Én igazából nagyon aggódom ezzel a generációért, amiben ők fölnőnek, és hogy közben itt van ez a nagyon, nagyon erős mondat, hogy a római levélből, hogy ahol megsokasodik a bűn, ott túlárad a kegyelem. Tehát, hogy nem csak rajtunk múlik, hogy ott van az Istennek a kegyelme is, és az is, ahogy ilyen keresztény körökben, pont keresztény körökben, ahol sokkal inkább az elhallgatás, meg nem beszélünk róla, volt ez az egész téma, hogy így egyre több helyütt van erről szó, és hogy lehet támogatáshoz jutni, tudáshoz jutni, és hogy ez a meghívásunk, azt gondolom, hogy a szexualitáshoz, ami az Istennek a csodálatos ajándéka, ahhoz a gyerekünkben ne a szégyen kapcsolódjon, és hogy ebben segítsünk neki. Köszönöm szépen a figyelmet!